43-mal pont. Nekem megvan egy másik mappon, de hát abban már nagyon előre haladtam, úgyhogy aztán mindig, hogy egyszer megmutatom nektek, de lehet, hogy egyszer meg fogom tudni mutatni. De abban már nagyon előre vagyok haladva, tehát ez nagyon nagy. Főleg a tesómnél, mert tesóm nagyon nagyot csinált, az borzasztó nagy lett, és csak ezen a részen, tehát nem vettem el részleteket. Ja, aki tudna, az 22-ben vannak ilyen tárgyak, meg kérnek 1000 eurókat. Na igen, azokért is, de hogy elmegyünk keresni a következő videóba. Tehát ja, ebben a videóban azt terveztem, hogy learassuk a földet, és közben bevessük az egyik földet. Tehát jó. Közben én tempómat álltok, egyet megyünk. No, és már mindjárt ott is vagyunk közben. Tehát ja. Közben amúgy a másik be is vethetni, nem tudom miért nem csinálom úgy. De szerintem mindjárt be is vetni. Ezt már lehet, hogy én fogom. De remélem, amelyik most arat, és tehát amelyik földet most a kombány arassa, és az előtt van éges föld, remélem, hogy az van bevatva, és mellette van, de az is, mert ami mellette van, az kicsi föld, és a kicsi földet szeretném, és ahol elmenni a videó is. Nagyon hosszú lenne. Közben a ponyvát levettem. Nézzétek mekkora. Ez csak 32-vel tudjuk. Rudolf. Mindjárt februárnak is vagyok. Februárnak vagyok 15-e. Ez úgy csak 28 vagyok. Szegényben 29. És hát ugye Rudolf karácsony elmúlt már legalább. Sőt, nem is. A Mikulás. Mikulás elmúlt legalább már. Hát ha nála 15-e, akkor 10 nap, és ha eltelt egy akkor legalább 41 nap eltelt. Mikulásért. De lehet több is, vagy kevés. 41-et számoltam. Nézzétek, meg is írjátok a kommentbe, hogyha a kommentet is be tudom kapcsolni. Úgyhogy már mindjárt itt vagyunk, meg is érkeztem. Szerencsére pont akkor, mikor ő befejezte a munkát. Arra jövök, nagyon nagy szerencsém volt. De melyik földet kell bevetni, nézzük meg. Emlékszik a 16-osra, abban nem szabadott jönni. Ja igen, pár dolgot elfelejtettem kikapcsolni. Most nem fogok jól játszani, sajnálom, de muszáj ezt, mert ezt nem szoktam jól csinálni. A termény megsemmitése az ne legyen. A természetes kő az se legyen szerintem, gyomok az se legyen, még szükséges az se legyen, minden nem. És akkor szerintem ez nincsen bevetve. Ez nincsen bevetve, és hát jó, ez nincsen bevetve, de ezt nem fogjuk most bevetni. Ez sincsen bevetve. Ez sincsen bevetve. Hát most jó kérdés, hogy fogom ezt csinálni, mert ez nehéz lesz. Én ahogyan akartam
akartam, akkor legyen, hogy máma csak a kicsi földet vessük be, és a következő videóban, vagy a következő utáni videóban, nem tudom, akkor bevessük mindkettőt. Jó? Mert így most nehéz lenne. Úgyhogy csak a kicsit vessük be, és abban a vége is lenne ennek a videónak. És akkor ja, és igen, nekünk csak 22 is van, mert 25-ös nem nagyon érzem, hogy szeretnék venni, de lehet, hogy egyszer megér. És tényleg augusztusban vett ki a búzát, na azért mégis csak meg. De figyeljünk oda mindenre. Nem figyeljetek, a lássátok, és hirtelen megtörténik. Hogy nem jó. Na, de már minden szeptember, és akkor eljutott ki nekünk a búzát. Nem tudom, a többször csinálni. Tehát lesz, hogy úgy csinálni, nem tudom. De legalább nálam van. De akkor közbevethet nekem. Aj! Akkor kapcsolni. Na jó, most már működik, és van. Eljárt egy kicsit a kárnatottam a legelőn, de az még lesz szerintem. És ezt közben bevetik, és akkor